Az internet segítségével rengeteg információ, adat és tény birtokába juthatunk. A tájékozódás azonban nem minden. A hangsúly a kétirányú kommunikáción van. Az online véleménynyilvánítás mindennapos eleme életünknek, így a közzétett bejegyzések elemzése rendkívül hasznos ismereteket tárhat fel. A magyar webet jellemző napi adatok önmagukért beszélnek. 500 000 nyilvános Facebook poszt, 20 000 tweet, közel 6 000 cikk és 3 000 blogbejegyzés. Ezek a tartalmak kifejezetten értékes visszacsatolást jelenthetnek, önmagukban azonban átláthatatlanok. Erre jelent megoldást a Neticle rendszer. A Neticle monitorozza a teljes magyar nyelvű webet. Összegyűjti és eltárolja, majd automatikusan tartalom és vélemény elemzi a közzétett gondolatokat. A leszűrt információt pedig egy böngészőből elérhető, interaktív felületen keresztül könnyen értelmezhető és látványos formában kínálja a felhasználó elé. Hogy mire is jó mindez? A Neticle rendszer segítségével nyomon követhetjük, hogyan alakul vállalkozásunk általános megítélése. A valós idejű ügyfél és konkurencia figyeléssel pontos piaci helyzetképet kapunk. A visszajelzések elemzése számos területen jelent segítséget. Többek közt az ügyféligények feltárásában, az értékesítés előmozdításában, a megfelelő fejlesztési irányok felismerésében és az eredményes marketingkampányok kialakításában. A véleményvezérek azonosítása pedig a célközönség megnyerésében jelent hatalmas előnyt. Neticle. Megmutatjuk, mit gondol a web.